3 stackig megy ő, és utána váltunk. Akkor menjen a full CD. Hozzáhír kezdő az elsőt. Várjátok onnan? Urafi, menjen egy kicsit arrébb. Jadó készülj. Jadó vedd el. Ki? A következőt majd rendőrre veszi fel. Nagyokat fogok kapni, vigyázat. Nyomjuk már time barkot. Rente, te jössz. Toljunk egy herót akkor. Sok te fogod átvenni. Tudom. Kezd, nem sebez. Csuki, vedd át. Kurafi nincsen benne, azt beszéltük. Következőt Zehír veszik fel. Jelen Soki. Megyem? Nem. Nagyokat kapok. Jadó készül. Már ha bármelyik eltalálnak. Jadó átveszi. 18 másodperc, baszki. 3 ember kibírja most már. Ez szép volt. Zehír. Zehír. Én voltam, Persze. hát itt van rajtam. Azért ne könnyebb mösködjünk el. Csuki veszi Akkor fel. kapjuk fel. Soki merre lenni? Ezt lekeljük. Zehír veszi át tőle. Most kéne, mindig. Most jön Decimation Blade. Jadó készül. Ez most már kiállod. Engem kivált. Rente veszi a következőt. Ez volt a Decimation Blade? Ha? Igen, belassul decimation Valamit közben. tottemet, vagy valamit rak. Engem Urafi, menj kivált. onnan. Zehír engem kivált. Csuki. Készülök. Akkor készül. Menj el, váltsad. Megbírtam volna. Nem baj, nem. De Kockáztatom. ez baj. Készül, Látom, én kéne. átveszem. Decimation. Jadó készül Húzzatok majd. fel. Következőt te veszed fel. Na végre egyszer eltalált. Na, Interior Diamond készül. kéne. Hallod, ezt meg lehet csinálni egy tankkal most már. Meg. Jó, azért jobb, hogy megnéztük, azért nem Soki hiszem, hogy az készül. akkora katasztrófa most így. Maradj még. Csuki, Maradj. ha belefutottál, maradj ott. Interior fuss ki? Hagyj szórakozzak meg. A következőt én veszem fel, mert debúfosok vagytok. Jadó készül. Lehetett? Többet nem kell átvenni már. Akkor megöletem.